A beruházások között is vannak fontosak, kevésbé fontosak és a szívünknek közel állók. Az én szívemhez az egyik legfontosabb beruházás áll a legközelebb, hiszen az én térségemben a 4-es autópálya egy újabb szakasza a jövő évben befejezésre kerül. Törökszentmiklós, Fegyvernek, Kenderes és Kisújszállási szakasz befejezésre kerül, és bízom benne, ahogy ez a szakasz átadásra kerül, már a Karcag-Püspökladányi szakasz is folyamatosan építésre fog kerülni. Azért is fontos, mert kinyitja az Alföld közepét, kinyitja közlekedésileg, gazdaságilag, hiszen ez a térség Fegyvernek, Kenderes, Kisújszállás és Karcag közelebb kerül Budapesthez, közelebb kerül a központhoz. Kisújszállásról talán egy szűk órába kerül a Ferihegyi, vagy az Liszt Ferenc nemzetközi reptérre való elérés, vonzani fogja a beruházásokat, egyre nagyobb érdeklődés van a térségben a munkahelyteremtő beruházásokra. Karcag, Kisújszállás, Turkeve, Kenderes és Fegyvernek egy új beruházási boomnak nézhet elébe.